igazából tizenvalahány éve foglalkozom a CT felvételekkel, és rögtön az elején vásároltam egy háromdimenziós szerkesztőprogramot, ami fantasztikus élményt adott számomra. Ezt szeretném megosztani most azzal, akit ez érdekel. Nem egy fizetett előadás, nincsen szponzor, nincsen semmi, nem egy tudomány, hanem egész egyszerűen arról van szó, hogy ez nekem mekkora élmény. És azt szeretném elmondani a kollégáknak, hogy fantasztikus dolgokat fedezhet az ember fel azzal, hogyha ezzel elkezd foglalkozni. A programnak számomra két előnye van, az egyik a beteg kommunikáció, tehát olyan dolgokat tudok elmagyarázni, megmutatni a betegnek, amit másképp nem lehetne, illetve egy olyan szemléletet ad az embernek, egy olyan háromdimenziós szemléletet ad, hogy ha ránézek egy beteg arcára ma már, akkor bele tudom képzelni a csontot az arc mögé, és bele tudom képzelni azt, hogy nekem mit, milyen irányba, merre kell mozgatnom, hogy az oda menjen, ahova lennie kell. Biztos vagyok benne, hogy enélkül a program nélkül nem tudnám mit csinálni, ahogyan csinálom. Az ország első CVCT készülékét én vásároltam, még törvények sem voltak, hogy lehet ezt csinálni, meg mint lehet csinálni, ennek már vagy 8-9 éve, és mindenkiről készítünk CVT-CD felvételt, mindenkiről készítünk háromdimenziós tervet, és csak ennek alapján implantálok. Nagyon fontos, hogy nekem ez a program olyan szemléletet adott, hogy én biztos, hogy sokkal többet meg merek csinálni, talán meg is tudok csinálni, mint a kollégák. Tehát éppen az, hogy egy háromdimenziós gondolkodást adott nekem ez a program. És ez egy nagyon jó dolog, mert ennek alapján sokkal több mindent, sokkal pontosabban lehet megoldani. A sablonok azok fontosak, főleg egy olyan esetben, ahol nagy távolságon belül, tehát a szájon belül, nagy távolságon belül nincsenek meglévő orientációs pontok, tehát meglévő fogak például. Egy teljes fogatlan szájba hogyan lehet úgy implantálni, hogy az pont ott jöjjön ki, ahogy lennie kell. Minimum egy orientációs sablont használok, az azt jelenti, hogy a fogsorára a betegnek készül egy másolat, ahol rádiópak fogakat teszünk be, és egyszerűen azzal öntjük ki rádiópak anyaggal, és ez a felvételen már látszik. Innentől kezdve én már tudom azt, hogy hol lép ki a nervus mentalis, tudom azt, hogy hol indul a szinusznak az eleje, és megvannak ezek a legfontosabb pontok. És amikor implantálok, akkor persze látom azt, hogy hol van a fog, vagy hova kell tennem majd a fogat, hogyha az implantátum fölé akarom tenni.